Éljen a királynő! Tegyétek vissza az atlaszokat. Üljetek le, gyerekek! Kijavítottam a fogalmazásokat az édesapákról. Emlékeztek rájuk? Kinek adjam először? Hadd kapjam meg, tanár! Türelem! Mindenki megkapja. Szépek lettek a fogalmazások. Ez az új sulit, Viktor. Én is kérem! Nekem is tanárunk! Nyugi, mindjárt megyek. Utrecht fővárosa? Utrecht. Remek! Néha olyanok vagytok, mint akit álomból költöttek fel. Friesland fővárosa? Na, biztosan tudod. Friesland. Jaj, de vicces. A nagypapa szerint nem kell tudnom, ha meg is nézhetem. Aha, mert biztos mindig lesz nálad atlasz, nem? Leeuwarden. Igen, tessék. Szép dolgozat. Nagyon-nagyon ügyes. A nagyapádról írtál? Nyisd ki. Tele van hibával. Nem gondolod? Megnézhetem? Ez szörnyű. Nem szeretném, ha az apám látná. De neked nincs is apád. Igenis van. És hol van? Dél-Afrikában. Az nem lehet, ott mindenki fekete. Nem mindenki. Lassabban! Viszlát holnap! Viszlát. Szárát, te maradj, kérlek. Viszlát! Viszlát. Viszlát! Viszlát. Ez egy levél a mamádnak. Aggódom, mindenből bukásra állsz. Kivéve művészetből. Ebben igazad van. Ha így folytatod, évet fogsz ismételni. Kétlem, hogy a mamád örülne. És szerintem te sem. Most már elmehetek? Nem, meg fogsz hallgatni. Tudom, hogy mit gondolsz. Hadd beszéljen a bolond. De ez így nem mehet tovább. Nem, mintha nem akarnék tanulni, vagy nem szeretnék olyan okos lenni, mint maga. Szárá! Jól van, még egyszer, ez az. Jól van, csináld. Ez az, itt vagyok. Még egyszer. Rúgd ide. Nem mentél Mariettehez? Miért nem? Nem volt jó napod? Figyelj! Igen? Lemoshatom? Igen, rögtön megyek. Nem szeretnénk, ha Steinhaus asszonynak lila lenne a haja. Menj haza. Nagyapa otthon van. Szia! Szára! Csináld meg a házidat. Apa! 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 Segítenél? Apa! Apa! Viktor, jól vagy? Igen!
Már megint elejtett valamit? Ma még ez volt az első. Keresd meg az összes bábut. A bástya, a király, ez ide. Hiányzik a fehér király. Biztos dühös, mert sokáig tartottuk a dobozban. A földön játszotok? Csak a bábukat keressük. Ha játszani akarsz arra, ott van az asztal. Lehetek a fehérrel? Most nem igen van időm. De kérd meg őt. Tudsz sakkozni? Kár. Szia! Viszlát. Nagyapa, megjöttem. Pillanat. Épp dolgozom valamin, és szeretném befejezni. Nézd csak meg. Itt vagy te, itt a papád, itt a mamád, és itt vagyok én. Vajon hol lehet az a könyv? Menj odébb, kérlek. Engedj csak. Na. Lássuk. Szára édesanyjának. Nagyapa, Hol lehet a teafű? van sakkészletünk? Csak készlet? Ez vajon mit keres itt? Hiszen ott van a helye, nagyapa. Szóval én mindent elfelejtek? Nem, csak sok mindent. Mert mindig más helyre teszitek. Nos, mit is kérdeztél? Van sakkészletünk? Nem tudom. A mamád már nem igazán díjazza. Egykor nagyon jól játszott, de aztán egy nap alatt megutálta. Nem tudod, nincs egy a padláson? Mondd csak, ezzel egy süteményt? Finom? És mégis miért utálta meg? A nők már csak ilyenek, titokzatos teremtmények. Én is nő vagyok, nagyapa. Igen, tudom, és ha felnövök, feleségül veszlek. Na, menjünk és kutassuk tovább a családfánkat. Az őseink igazi túlélők voltak. Tudnék mit mesélni róluk?
Ez nagyon szép, gyönyörű. Adod a nagyapának a vacsoránál. Nyílt egy új bolt. Igen, láttam. És van egy szép sakktáblájuk is. Ó. Befejezted a házidat? Ma este nem leszek itthon. De hát hova mész? Kedd van, ma van a kóruspróba. Hé, emlékszel a darra, amit tanítottam? Biztosan. Mi, mo, Te bútus, ezek csak bemelegítek. Tudod a dalt, kezd. Egy, két, há, négy. Waar is weer een bosje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Weer een bosje ging uitvaren. Ez neked jött? Ó, milyen levél? A halban találtam. Ó. Szára, ez meg mi? Erről én nem tudtam. Miért nem mondtad el? Szára, gyere vissza! Utálom az iskolát. Ugyan már. Buta akarsz maradni? Igen. Egy jó jegyet sincs. De igen, van, művészetből. Mi van veled, kicsim? Nem ismerek rád. Mariette azt mondta, nincs apám. Nem hiszi, hogy Dél-Afrikában lakik. Higgyen, amit akar. Tényleg van apám? Persze, hogy van. Mindenkinek van apja. És most hol van? Szára, ha az apád halott lenne, akkor is csak mi volnánk neked. De ugye nem halott? Túl fiatal vagy, hogy mindent tudj. Mondtam, hogy egy nap elmondom. Ígérem. De mégis mikor? Ha 16 lesz. 16? Ezt a karkötőt tőle kaptad? Szára, most már elég legyen. Gyere, vacsorázzunk. Estére itt maradok, és segítek a háziban. De előtte eszünk. Sakkbajnokság. Szára, nem olyan nehéz, igaz? Jó reggelt kívánok, tanár úr! Jó reggelt. Itt Viktor, az új osztálytársatok. Ülj le bátran. A szorzást gyakoroljuk. Szóval akkor a szorzás. Szára, ne hidd, hogy megúsztad. Szára, 7x9? Várj, Mariette. Nos, nem nézheted meg. Nem megy. Mariette, mennyi az? 63, uram. 63, hát persze. 63. Kiváló. És most vegyétek elő a könyvet, és végezzétek el a többi szorzást. Jó? Tessék, Viktor, nézd Szára könyvéből. Kész van? Igen, tanár úr. Remek. Szára, 5x7. 35. Hangosabban, nem hallom. 35. Nagyon jó. 35. Tomás, 5x8. 40. Remek. Ügyesek vagytok. Viktor, jobb, ha átülsz oda.
Miért? Azért. De én mellette akarok ülni. Azt akarom, hogy átülj. Vidd a füzetedet. Milyen buta sapkája van? Szara szerelmes, Szara Szara, szerelmes. Szara, gyere ide. Átadtad a levelet a mamádnak? És miért nem csináltad meg a házidat? Volt valaki, aki segítsen? Igen, a mamám, de hamar elaludt. Figyelj, mondd meg neki, ha nincs ideje. Akkor majd én segítek. Jó? Viszlát holnap. Hello. Gyönyörű. Segítsek a házi feladatokkal. Nem akarod? Úgy sem menne. Dehogy nem. Nem szeretek számolni. Pedig mindig nagyon jó móka kiszámolni valamit. Mint például... Hogy hány órája élsz? Hogy hány órát voltál suliban? Fura. Szia, apa! Kértek egy teát? Te választasz. Mit szeretsz jobban? Nem is tudom. Matek? Nyelvtan? Földrajz vagy történelem? Inkább válasz te. Akkor legyen matek. Ez nagyon könnyű lesz. Figyelsz? Igen. 19 meg 5? 24. Osztva 2-vel. Megkérem a mamát, hogy segítsen. Jézusom, ezt nem tudom. Nem tudom. Csináljatok olyat, amit Szara is szeret. De semmit sem szeret. Biciklizni, rajzolni, és játszani sem. De az nem házi feladat. Akkor most ne tanuljatok. Te ezt nem érted. Lehet, hogy meg fog bukni. Mondd csak, tanítottam neked valaha olyat, amit nem szerettél? Szeretem a számokat. Most már igen. Tudod mit? Mondd meg te, mit akarsz tanulni. Bármit. Sakkozni szeretnél. De félek, hogy túl nehéz. Hogy nehéz? Apa, idehozhatom. Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy királynő. A férje, a király, mindig boldog volt, de már nagyon unatkozott. Ezért háborúba akart menni. A királynő nagyon aggódott miatta. Milyen csodás nap. Milyen gyönyörű. Na és akkor? Hová menjünk ma sétálni? Sehová, én már mindent láttam. Mindent? Mi haszna egy királynak, aki egész nap sétál? Nincs háború, nincs éhínség. Mindenki boldog, kivéve engem. Ó, szegénykém. Egyszerűen nem értesz meg. Unatkozom. Bár csak háborúzhatnék. Háború? Nem értem, mi bajod a háborúval. Ha, nézd, területhódítás... Unatkozom.
Nagyon unatkozom. Őrülten unatkozom. Mindig csak a háború. Ez kellemetlen. És a legrosszabb, hogy mindig veszít. Au! Beszél az ügyetlen. Játsszunk vele valamit. De mégis mit? Monopolizzunk, vagy szókirakozzunk. Kockázzunk. Olyannal, amin csak 6-os van. Azt imádja. Nem monopolizhatunk egész nap. Tudom már. Találjunk ki mi egy játékot, egy izgalmasat, tele akcióval. Egy kalandos játékot, amit mi is szeretünk. És nem unalmas. A sakk! A királynő erősen gondolkodott egy játékon a férjének. Ha nem talál ki valamit gyorsan, a király háborúba indul. A királynő még a gondolatától is írtózott. Ide jönnél? Én? Igen. Egy kis időre játszd el a királyt. Menj, állj oda! Mit csináljak? Semmit, csak állj ott. Na, ő a király. De egyedül van. Mi lenne, ha mellé állnék? Elnézést, királynő, de szerintem jobb ötlet lenne, ha a király bal oldalára állna. Én ostoba, igazad van. Dum-dum-dum-dum. Ő felsége, hogy illik a ruhája a fehér kőhöz? Igen, remekül, összeillünk. Szóval, én is játszhatok? Hát persze, állj mellém. De a királyhoz csatlakoznia kell a tanácsosnak is. Jöjjön! Egy játékot találunk ki a királynak. Játékot? Odaállhat a király mellé. Én vagyok a király. Tényleg? Ez most mókás? Még nem fejeztük be. A lovakat is hívhatnánk. Nem. Vagy úgy gondolja, igen? Annyira gőgösek. Még ugrani sem tudnak jól. Nem az ő hibájuk. Olyan hűségesek. Karel, Kes! Hívott úrnőm. Hívott úrnőm? Igen, szaporán játszunk. Játszunk? Mármint játékot. Egy játékot? Jól hallottuk? Igen, jól hallottátok. Ha nem bánják, én megyek. A királlyal épp háborút tervezünk. Ugyan már, az várhat. Rögtön megyek. Ők meg kik? Hát mi? Újítás. A királlyal úgy gondoltuk, hasznos volna pár gurulóbástya. Ez egy teljesen új Ez megközelítést ad a... remek. Csatlakozzanak hozzánk, urak, egy ide, egy meg ide. Nagyszerű! Kifelejtettünk valakit? Nem, senkit sem. De ha megbocsát, nekem dolgom van. Nem, még nem fejeztük be. Sok dolgom van. Úgy érzem, hogy valakit kifelejtettünk. Ó, a katonák! Dühösek lesznek, ha kihagyjuk őket. A katonákat? Ugyan már? Dehogy nem. Hányan vannak? 8-an. A háború elvesztésének esélye percről percre nő. Legyünk minél többen. Hívd a katonákat. Ahogy kívánja. Hogy is hívják őket? A.P. Berti, Cicero Dirk, Henrik, Edward, Ferdinand, Gerrit. Hivatott úrnő? Igen, felsorakoznátok előttünk. És most? Kezdődhet a háború. Jó, akkor megyek is. Ne, maradjon. Hogyan kell egy háborút elkezdeni? Ne akarja tudni. De igen, szeretném tudni. Jó, elmondom. Először is kellene egy ellenség. Ó, én ostoba. Szólok a szomszédoknak. A szomszédos királynak? Igen, és a feleségének. De hisz a királlyal épp ellenük készülünk háborúba. Ne beszéljen ostobaságot. Az egy rémes társaság, akik azt hiszik, az élet csak szórakozásból áll. Udvarhölgy! Kérdezd meg a szomszédokat. Ideje egy kicsit szórakoznunk.
Önök jó emberek, akik nem csak a háborúra gondolnak. Hiszen ezek bástyák. Ennyit arról az újításról. Nagyszerű, már annyira hiányoztak a közös játékok. Mondtam is a feleségemnek, remélem nem haragudtak meg ránk. Nem, mintha nem mindig mi nyertünk volna. Biztos nehéz volt önöknek. Hedzegő. Annyira örülök, hogy eljöttek. Egy izgalmas játékot találunk ki azért, hogy meglepjük a férjemet. Hát nem csodálatos? No hát. És biztos tetszeni fog neki? Biztosan. Jó. Felsorakoznának ott, ahogyan mi? Igen. Hagyjunk ki 4 kockát köztünk, hogy ne legyen olyan zsúfolt. Nem bánja, ha én a férjem másik oldalára állok? Tudja, már annyira megszoktam, hogy így állunk. Persze, álljon csak. Igen? Jobb is így. A fekete ruhája illik a fekete kőhöz. Látja? Reménytelen társaság. Ne várjon, én kell, hogy Ez odálljak. nem a lovak helye. Dehogy jó? is. Engedjen oda, ez az én állok ide. Már, itt Várjon, álltam. Előbb voltam itt. Na, így jó lesz. Nem, ez nem az, hogy ez az én helyem. Jó, rendben. Én a helyemen vagyok. Szóval a háború lényege az, hogy elfogják az ellenséges királyt? Nagyjából ez a lényeg. De mindez persze csak játékból, ugye? Természetesen. A játék első szabálya az, aki először elkapja az ellenség királyát, az a győztes. Isten óvja a királynőt! Támadás! Hagyják abba, nem így gondoltam. Utálom az erőszakot. Éppen ezért nem tetszik ez a játék, és biztosan a királynak sem nyeri majd el a tetszését. Nincs benne elég erőszak. És nem is lesz. Ahogy az úrnő akarja, de ez biztos nem lesz a király kedvence. Majd meglátjuk. Döntsük el, hogy ki hogyan léphet. Mindenki a helyére. Itt az ideje. Szabad? Vigyázz innen. Szóval, hogy léphessen a férjem? Gondolom, nem akarjuk, hogy túl sokat mozogjon. Nem, mi sem szeretnénk. De én hogyan léphetnék majd? Hát ugyanúgy. Egyszerre egyet léphetnek. Előre, hátra, balra, jobbra, és átlósan. Tanácsos, megkérhetném, hogy ezt lejegyezze? Igen. Kíváncsi vagyok, mit szól majd a király. Talán túl kockázatosnak találja, hogy a király a frontvonalba lépjen? Ó, nem, szó se lehet róla, én aztán nem megyek előre. Nem. Lássuk a királynőt. Hogyan léphetünk mi? Mi is léphetünk előre, hátra, balra, jobbra és átlósan. De annyit, amennyit csak akarunk. Hello! Azt hittem, ez a játék a királyunknak szól. Igen, igaz. Már alig várom, hogy lássam a reakcióját. Én is. Hogy fog reagálni? A haját tépi majd fenség, és Dehogy toporzékol. fog. Maga ezt nem érti. A király szeretné, ha ő felsége a királyné felolvasna neki. Izgalmas. Ez jellemző. Amikor szórakozunk, felolvasásra vágyik. Egy háborúsdit játszó nő. Mindannyian tudták, hogy hol a helyük, de azt nem, hogy hogyan léphetnek. Ezért meg kellett várniuk a királynőt, hiszen csak ő, egyedül ő tudta, ki hogyan léphet. Tényleg sakkozni fogok? Igen. Viktor! Viktor, mi a baj? Megszédültél? Gyere, feküdj le. Mi a baj? Jól van, nem lesz semmi baj.
most pihenned kell. Meglátod, jobban leszel. Holnap megint játszunk. Szerintem nagyon klassz játék lesz. Viktor beteg? Szerintem az izgalom okozta. Nem szokta meg az iskolát. Jó napot! Szia, Sarah! Tudja, a lányomnak nagyon tetszik ez a sakkészlet, de mondja csak, megfelelő a számára? Az attól függ. Ez nem egy versenytábla. Nem számít, apa. És mennyit kér érte, uram? 75 guldent. Ó, az nagyon olcsó, apa. Ó, igazán szép ez a sakkészlet, de praktikusabb lenne egy hagyományos, hogyha sakszakkörre akarsz járni. Apa, nekem ez kell. Még meggondolom, Mariette. Nos, ehhez mit szólsz? Ez egy versenysakkészlet. Nem. De hát kislányom, olyan sakkészleted lenne, mint a híres sakkozóknak. Nem, én ezt akarom. Az a helyzet, hogy egyelőre nem döntöttünk, visszajövünk majd máskor. Rendben. Köszönjük szépen. Szia, Sarah! Úgy tudom, hogy legalább 1 milliót ér ez a készlet. Tessék, ebből a könyvből mindent megtudhatsz. A tiéd. Ha valamit elfelejtesz, fellapozod. Holnap jön iskolába, Viktor? Ha jobban lesz, igen. Azelőtt nem járt iskolába? Nem túl gyakran. Viktor beteg volt. De most már megfelelő gyógyszereket kap. Akkor hogy lehet az, hogy mindent tud? Mindent? Azt kívánom, bárcsak ne járnék iskolába. Butaság. Ha megszereted a tanulást, minden reggel rohanni fogsz a suliba. Meglátod, hidd el. Szia, Sarah. Ha Viktor nem menne holnap iskolába, elhozod neki a házit? Szia. Ma tartották meg a West End sakbajnokság első fordulóját. Nagyon szoros küzdelem volt. Benne volt az újságban. De az a kérdés, hogy ki lehet ez az igen tehetséges dél-afrikai versenyző. Mindössze annyit tudunk róla, hogy a neve Bob Hawke. Bob Hawke? Nagyon ismerősen cseng ez a név. Bob Hawke az elmúlt 5 évben Angliában élt, és igen kemény ellenfélnek bizonyult Tom Reiter számára. Már itt is vannak a játékosok, lássuk, hogyan vélekednek a mérkőzésről. Tom, mondja, hogy ment a mai játszma? Mit mondhatnék? Azt, hogy rémesen. Bob Hawke meglepően jól játszott. Mit gondol, alábecsülte őt? Nem hinném. Kétlem, hogy a továbbiakban is tartja ezt a szintet. Ott jön Bob Hawke, köszönöm, Tom. Mr. Hawke, congratulations for the victory. Beszélhet hollandul? Hát persze. Szóval gratulálok. Milyen érzés volt újra győzni ennyi idő után? Nagyszerű. A hosszú kihagyás ellenére nagyon felkészültnek bizonyult. Tudja, számos nagymester ismerősöm és barátom van. Nem ismersz egy Bob Hawke-t? Nekem olyan ismerős. Nem, én nem ismerem. Sarah, ideje lefeküdni. Kapcsolt ki a tévét. Hadd nézze, ha érdekli. Gyere, Sarah, gyere. Nagyapa, ideadnád az újságot? Hogy megint kivágd a képet? Na, jó éjszakát. Jó éjszakát. Bob Hawke. Jó ét.
No csak. Szia, Sarah. Hogy vagy? Jól? Hát akkor szia. Remélem elég lesz. Több, mint elég. Még visszajárót is kapsz. Tedd ebbe a bábukat. A készlet a tiéd. Segítek. Így. Tedd bele, add csak. Apa! Apa! Menj fel hozzá. Beteg vagy? Nem. Megvettem a sakkészletet. Megvetted? Honnan volt rá pénzed? A malac perselyemből. Most már tudsz játszani. Mi volt a suliban? Meg kell tanulni a 12-es szorzótáblát. Az nagyon klassz, figyelj! 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 4, 3, 1, 2, 3, 6. Megmutatom. Olvasd ki a számokat. 1, 1, 2, 1, 2. 2, 1, 2, 2, 4. Hé, milyen napod volt? Jó? Jól halad a korepetálás? Tudod, kinek csináltam frizurát? Mariett anyukájának. Azt mondta, hogy már nem jársz hozzájuk. Talán összevesztetek? Butának hisz. Még hogy butának? Megőrült? Igen, megőrült. De most már jó jegyeid lesznek, hogy ne hívhasson butának. Kedves Viktor papájától, hogy segít. Anya, milyen nyelven beszélnek Dél-Afrikában? Dél-Afrikában? Miért érdekel? Csak úgy. Hát, sokféle nyelven beszélnek ott. Egyfajta holland nyelvet is. Hollandot? Vicces akcentussal. Erősen megnyomják a hangokat. Hogy? Nem beszélek afrikaiul. De igen. Nem. De igen. Nem. Kértem néhány szabadnapot a munkában, de sajnos nem adtak. A suliból sem engedtek volna el. Anya? Igen? Te tudsz sakkozni? Igen, tudok, de nem szeretek. Az apám is tudott. Sarah, miért kérdezel ilyeneket? Megegyeztünk, emlékszel? Nem? Majd elmondod, ha felnövök. Igen. Nem volna jó, ha elmehetnénk innen. Valahova messzire. Nézd, anya karkötője. Nem egészen, de tény, hogy nagyon hasonló. Az anyáit egyenes, és mások a színei. Hát persze, mert csak 2 olyan karkötő létezik, mint az övé. 2? Igen. Az ember olyan személynek készített ilyesmit, akit nagyon szeret. Általában férfi a nőnek. Akkor anya is egy férfitől kapta? Gondolom. Kitől? Fogalmam sincs. Apámtól. Talán. Anya mindig hordja. Igen, mert ha leveszi, azt jelenti, már nem szereti a másikat. Tudod, ez olyan, mint egy jegygyűrű. Szerinted anya még szereti apát?
Ki tudja? A király a szobájába kérette a királynőt, hogy felolvasson neki. De a király a paplan alá bújt. A királynő az izgalmas játékra gondolt, amit kitalált neki, de még nem árulhatta el a királynak. Legalábbis addig nem mondhatta el, amíg nincsenek meg a lépések. A jégkirálynő nem mehetett a szabadba, főleg, ha sütött a nap. Nem hallak. Mert magadra húztad a paplant. De muszáj magamon tartsam. Miért? Büdös van. Ó, kinyitok egy ablakot, jó? Ne nyisd ki! Most mi a baj? Csak erősebb lesz a bűz. A karfiol nagyon büdös. Karfiol? Igen, a karfiol. Nem érzem. A szomszédban karfiolt főznek, és idáig érződik a bűz. Azt hiszem, ez jó ok a háborúhoz. Ennél kisebb dolog miatt is háborúztunk. Én nem érzem. Dehogy nem, szagold csak. Most sem érzem. Amúgy meg értelmetlen harcba szállni velük, kedvesem. Nagyon derék emberek. Még hogy derék. Mindig nyerni akarnak. Ez durva tőlük. Azért néha én is szeretnék nyerni. Eláruljak egy titkot? Ne. Pár nap múlva harcba indulhatsz. Tényleg? A katonákkal? És lovakkal? Igen. Sőt, a guruló bástyáiddal. Az én ötletem zseniális! Igen, az. Ki más gondolt volna erre? Miért nem indulunk most azonnal? Nem. Ma nem. Majd pár nap múlva. Hány nap múlva? Istenem. Mi az, hogy ó, Istenem? Hisz utálom, ha háborúzni mész. Meglátod, ezúttal nyerni fogok! Látod? Hány napot is mondtál? 2 napot. Ó, tehát még 2 éjszaka. Akkor rögtön lefekszem, hogy gyorsan elteljen az a 2 nap. Jó ét! Gyorsan! Azt mondtam a királynak, hogy háborúzni mehet. Hogy? Igazi háború? Dehogy is, a játékba. De azt nem fejeztük be. Hívj ide gyorsan mindenkit. Gyorsan ide mindenki! Hogyan a király még mindig nem tudja? Nem. Hál' Istennek, és most mindenki foglalja el a helyét. Gyertek! Erre! Nem, de kell állni. Ide belé! Jó van. Siessünk! Siessünk felállni! Gyorsan, rendben. Hé! Rátok várunk. Gyerünk! Ott van a te helyed. Gyorsabban! Kész, ott. Rajta gyorsabban, gyerünk már. Ez az vagyunk. Nem, te nem itt álltál. Ez reménytelen. Nem emlékszel? Hát, hadd gondolkozzak. Én nem középütt álltam. Ő felsége, én emlékszem. A király és a királynő középen állnak. Hát ő ki? Ki vagy te? Szárá vagyok. Szára? Milyen szép név. Nagyon okos kislánynak tűnsz ám. Gyere ide! Mondd, álljanak már félre. Hol a király helye? A király helye? Ott van. Igen, és a királynőé? Mellette. Az udvarhölgyé? Az ott. Ott. Jöjjön csak. És hol állnak a lovak? Az egyik itt, a másik ott. A másik ott. És a bástyák?
Ott és ott. Ott. Jó. Hol állnak a katonák? Előttük. Előttük. Jó. És a többiek? Ugyanígy. Ugyanígy? Ugyanígy, hát persze. Na, így már sokkal jobb. Köszönöm. Talán valaki ide küldte segíteni. Kérsz egy finom teát? Igen, ígyunk egy finom teát. Szára, ismered a játékot? Nem, de igazi játék, és az a neve, hogy sakk. Sakk? Ó, milyen komoly név. A király imádni fogja. Akkor elmagyarázhatod nekünk a szabályokat. Nem igazán tudom. Ó, ez nagy kár. Akkor nekünk kell kitalálni azt. Akkor azt is fogjuk tenni. A király csak egy lépést tehet. Ez tetszik. Remélem neki is tetszeni fog. Én bármennyit léphetek. Ez nekem tetszik. Jó, lássuk a többi lépést. Na. Arrébb mennének, kérem? A bástyák menjenek odébb. Hogy lépjek? Arra gondoltam esetleg. Én nem tudom. Ó. Én biztosan nem lépek fekete mezőre. Csak átlósan léphet. Nekem megfelel. Akkor átlósan. De annyit léphet, mint mi. Igen, és akkor én bárkit elkaphatok a fehér kockán? Még a királyt is. Talán ez mégis izgalmas játék lesz. Igen. Megengedi, hogy tanácskozzunk? Ez szabad? Jó. Tehát végig a fehér kockákon mégis izgalmas játék lesz ez. Jönnek a lovak. Megengedi, úrnő. Tessék. Gondolkodtam, mi lovak is felelősséget vállalunk. Nem szeretném, ha azt hinné, hogy csak ott fogunk áldogálni. Nos, mit szólna, ha előbb egyenesen, majd átlósan lépnénk? Egyenesen és átlósan? Vagy a másik irányba, ami sokkal jobban tetszik. Ha egyenesen lépünk, mivel háborúról beszélünk, az ellenségnek könnyű lenne kiszámítani, ahová lépünk. Úgyhogy ez a szokatlan lépés kellően megnehezíti az ellenség dolgát. Ezért mi ezt javasoljuk. Akarja, hogy megmutassuk? Igen, lássuk. Szerintem amúgy sem tudnának előrelépni, hiszen folyton szögdécselnek. Urak! Lovak! 2, 3. Még egyszer. Igen. Ahogy akarja. 2, 3. Átlósan, majd egyenesen, vagy a másik irányba fordítva. Így most bárhova léphetünk, és nehéz kiszámítani a lépésünket. Ugorhatunk fekete kockára. És fehér kockára is. Köszönjük. Most mi jövünk? Elég lényegre törő. Igen, de ezt is csinálhatjuk. Vagyis tudtok lépni egyenesen és oldalra. Köszönjük. És annyit, amennyit akarunk. Rendben. Megjegyezted, igaz? És most a katonák? Ne feledjük a kockát. Általában az dönti el a lépések sorrendjét és számát. Nem, felejtsd el a kockát. Tudod, hogy a király mindig csal vele. Harcosok vagyunk! Elfogjuk az ellenséget, előre! Siettünk. Talán kicsit elsiettük. Igen, ez azért túl gyors. Mi lenne, ha egyszerre csak egyet lépnétek? De ezzel szemben a nyitó lépésetek lehet 2 lépés is. Ja? Miért 2? Egy is éppen elég. Így gyorsabban indulunk harcba.
Milyen okos ötlet! Tehát figyelem, legelőször 2 lépést lehet előre menni, azután csak 1 lépést haladhatnak előre. Jó, rendben. Igen. Akkor gyakoroljunk, jó? Jó. Ó, Istenem, kezdődik. Már éppen ideje volt. Odafigyeltél? Nem, túl bonyolultnak tűnt, de ne aggódj, drágám, majd végig blöffölünk, jó? Befejezted? Én igen. Én is. Én befejeztem. Köszönöm. Kész van? Mikor fogunk szorozni? Ez azt jelenti, hogy megtanultad? Hosszú fogalmazás. Kérem. Mielőtt gyakorolnánk a szorzótáblát, valami izgalmasat kell elmondanom nektek. Talán hallottatok a sakkversenyről, ami innen nem messze zajlik. A West-Endei sakkverseny. Igen, a West-Endei sakkverseny nagyon jó. Tudjátok, hogy hívják a versenyzőket? Igen, Tom Reiter és Bob Hawke. Bob Hawke, igen, remek, Sarah. Van egy meglepetésem a számotokra. Megkértem Bob Hawke-t, hogy játszon egy szimultán sakkversenyt a községünk legjobb sakkozóival. Igen? Mi az a szmuli szimultán? Ez egy nagyon nehéz dolog a sakkban. Azt jelenti, hogy az egyik oldalon több versenyző is játszik egy játékos ellen. Tulajdonképpen mindenki egy ellenféllel fog küzdeni, és ez nem más, mint Bob Hawke. Értitek? Miért nem Tom Reiter ellen? Őt sokkal jobban szeretem. Én nem. Ez mellékes. Lássuk, ki szeretne játszani? Én is. Ó, ilyen sokan? Minden osztályból a legjobbak mehetnek. Nos, ki tud sakkozni? Mindenki? Sarah, tudsz játszani? Kétlem, csak most tanulod. Peter Paul? Viktor, Thomas, Mariette. Játszhatok! Csendet! Először ellenem játszotok. A legjobb pedig elmehet Bob Hawke-val játszani. Jó? Megbeszéltük? Igen. Remek. Akkor lássuk a szorzótáblát. Sarah, ha már ilyen lelkes vagy, halljuk a 12-es szorzótáblát. 1, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 4, 3, 1, 2, Mi ez az 3, agyvaság? 6. De hát igaza van. Nem kérdeztelek, Viktor. Mariette, mondd el. 1x12, 12. Pisik, aki 2, 2x12. 3x12, 20.184. 4x12. Sarah, menj ki! Csendet! Menj ki! Kint majd lenyugszol. Ülj le. Kezdem feladni, egyszerűen nem értelek. Átnéztem a dolgozatodat. Tele van helyesírási hibával. Mert dél-afrikaiul van. Nagyon vicces, de elég volt a poénjaidból. Én is sakkozni akarok. Hogy tudnál sakkozni, amikor a legegyszerűbb dolgokat sem vagy képes megtanulni? Érted, mire gondolok? Nem. Bob Hawke ellen akarsz játszani. Ugyan ne légy már nevetséges. Csak most tanulod. Van egy ajánlatom. Ha szorgalmasabb leszel, cserébe megtanítalak sakkozni. Megegyeztünk? Akkor nem játszhatok? Nem. Tényleg igazad volt? Nem volt. Én sakkozásban sem vagyok jó. Igen, értem. Rendben. Szára, gyere ide! Én ezt nem egészen értem. Szia, Sarah! Tudod, aggódom érted. Bizony. A tanár úr elmondta, hogy felajánlotta, hogy segít neked. Nekem ezt nem mondtad.
Van segítségem. Miért nem tudod a szorzótáblát? De igen, tudom. Segít neked Viktor apukája, vagy nem? Szóval? Segít. Jobb szeretném, ha a tanár úr segítene neked. Viktor apja biztos okos, de nem tanár. Megegyeztünk, ha összekapja egy kicsit magát, megtanítom sakkozni. Sakkozni? Ó, nem. Ez nem szükséges. Ó, nem, csak arra gondoltam, ha... Szára nem fog megtanulni sakkozni. Ez valami félreértés. Szára, menj kérlek a szobádba. Mindjárt megyek. Napi 1 órakor repetálás, és 2 hét múlva biztos vagyok benne, hogy felzárkózik. Ez kedves öntől. Van, akinek kell segítség. Semmit sem gyűlölök úgy, mint a hazugságot. Mondd csak. Te tényleg sakkozni tanulsz? Igen. És mégis mióta? Ezt nem engedem meg, világos? Nem. Viktor apukája szerint csak akkor tanulsz meg valamit, ha igazán szeretnéd. Ó, a Viktor apja szerint. Akkor talán hozzájuk is költözhetsz. Előbb jó jegyeket akarok látni. Hallod? Szára! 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 Jól van, gyere csak. Foglalja el mindenki a helyét a próbajátékhoz. Szára itt van. Jól álltak be? Igen. Igen? És ők? Igen. Azt hiszem, támad egy kiváló ötletem. Miért nem nevezzük el a négyzeteket? Feltételezzük, hogy a király a játék közepén toppan be. Akkor mindannyian elszaladunk, és elfelejtjük a helyünket. Ha megszámozzuk a kockát, csak a számát kell megjegyeznünk. Érti? Nem, de nem baj. Gyere, játszunk. Jó. Dirk katona D2-ről D4-re. Csak én egyedül? Most mit csináljak? Támadj! Segíthetek? Hát persze, kérlek. Mind a te oldaladon vagyunk. Katona a D7-ről a D5-re. Akkor most elfoghatom? Nem, az az én lépésem. Én fogom el magát. Miért van az, hogy mi csak egyenesen léphetünk, és átlósan nem? Tudja mit? Ahhoz, hogy elfogjon valakit, léphet oldalra is. Akkor most én elfoghatom? Nem, az előbb mondta, hogy csak átlósan lehet. Most én jövök. Királynő, hadd támadja meg a katonát a D5-ön. Jó. Ló B1-ről C3-ra. Hogy megtámadsz engem? Látod, én mondtam neked. Senki sem hitt veszélyesnek. Egy előre, egy átlósan, és elkaptak. Ó, ne. A király! A király! Gyorsan, mindenki kifelé! Király! Jó, nyerás, gyorsabban! Mi olyan nevetséges? Ki nevetett? Ez meg ki? Ki ez a kis teremtmény? Ő a barátom, Szára. Ó, legyen, de akkor is kicsi. Kicsi, de okos. Holnap háborúba megyek. Ó, Istenem. Miért mondod azt, hogy ó, Istenem?
Ezt mondtam? Igen, azt, hogy ó, Istenem! Na, hogy tetszem? Csinos vagy. Mit keresnek itt? Jó estét, nagyra becsült kollégám. Azért hívtuk ide, hogy háborúhoz... Szerencsét kívánjanak. Hogy sok szerencsét kívánjanak a háborúhoz. Ellenük szállok harcba. Ők az ellenség. Igen, tudom, de csak holnaptól harcolsz majd velük. Ja, igazad van. Hogy nézek ki? Nem akadályoz a mozgásban. Levennék rólad néhány dolgot. Ó, igazad van, asszony. Talán egy kicsit sok. Megyek, lefekszem. Lehet, hogy ez az utolsó estém a kastélyban. Talán nem látsz többé. Eleshetek a harcban. Drágám, nem kell háborúba menned. Királyként kötelességem háborúzni. Harcra hívlak! Holnap, ha 5-öt üt az óra, harcba szállunk. Egyikünk meg fog halni. Ó, uramisten. Viszlát! Arról volt szó, hogy nem lesz háború. Igen, is lesz. Nem emlékszik a játék. Hát persze, a játék. Elnézést. Még nem fejeztük be a játékot. Lehet, hogy a királynak nem is fog tetszeni. Jobb lenne, ha inkább a háborúra készülnénk. Nem. Hallották? Holnap 5 órakor a király háborúba akar indulni. De a király nem fog menni, mert kitaláltunk valami sokkal jobbat. Mindenki akar játszani? Igen! Izgatottan várják? Igen! Mindenki nyerni fog a veszteség ellenére. Isten óvja a királynőt! Nem. Éjjel a királynőt! És most menjünk aludni. Gyere! Viszlát! Mondd, ott leszel holnap 5-kor? Neki is. A király nagyon pontos, főleg ha háborúról van szó. Nem tudom, mi lenne velünk nélküled. Ott leszel holnap 5-kor? Neki is. A király nagyon pontos. Ti is elfáradtatok? Futás! Gyerünk! Nos, kezdjük matematikával. A 12-es szorzótáblával. 1x12? 12. 12. 2x12? 24. 24. 3x12? 36. 36. Most egy nehezebb. A király nagyon pontos, főleg ha háborúról van szó. Sarah, figyelsz rám? Megmutathatom? Mit? Hogy tudok sakkozni. Nem, előbb a matek. Gyerünk. 10 plusz 5? 15. Hát persze. 15 mínusz 9? 6. 6. Érted? Jöjjön a következő. Nos. Tanár úr, telefonon keresik. Jó. Csináld meg a 13-ast és a 14-est. Rögtön jövök.
Várjon! Sarah! Ó, hála Istennek, itt vagy. Mindenki kész? Igen. Gyorsan a helyünkre. Akarja, hogy újra eljátszam a királyt? Hogyne, nagyon jó képű király vagy. A király? Eljött a nap, hogy harcba induljak. Üthött az óra. Az ellenség nem térhet nyugovóra. Bemutatom a seregemet. A király serege! Ez meg mi? Ők mit keresnek itt? Mi ez a furcsa felállás? Tanácsos? Ez valami új stratégia? Igenis, meg nem is. Ez egy játék. A neve sakk. De nekem most nincs időm játszadozni. Próbáld ki. Egyszerű és bonyolult is. Ő ki? Téged helyettesít, a király. Hát, nem rossz. Kivéve a haját. Mi baj van vele? Téged is rávettek erre az ostobaságra? Igen, én mondtam, hogy... Gondoltam, segíthet, ha gyakorlom a háborús stratégiát. Ez egy háborús játék? Igen. Szóval összemérhetem velük az erőmet? Igen. Figyelek. Sarah, készen állsz? És ő? Megint itt van? Nem mondhatom, hogy sokat nőttél. Szóval ő magyarázza el a játékot? Igen. Hát köszönöm, de inkább nem. A játék legfőbb szabálya, aki először kapja el a királyt, az nyer. Hát, ez egyértelmű. És mindig a fehér királyság kezd. Gyere csak. Mindig a fehér király? Igen, így van. Mindig a fehér királynak kell kezdenie. Sosem hallottam még ilyen halandzsát, de bájos, nagyon bájos. Határozottan. Akkor jöjjön a próbajáték. Kolléga, ugye nem bánja, ha Sarah segít nekünk? Hát, ha ezt akarja, kezdjük a játékot. Hé, te ott F2-n, egy lépést előre. De léphetek kettőt is. Nem, csak szép lassan. Katona E7-ről E5-re. E7-ről E5-re. Szóval ketten játszhatják. Hé, te! F2, nem G2-re, hanem G4-re. Ő felsége, ez nem volt bölcs döntés. De miért nem? Mert átjöhetnek azon a nyitott szakaszon, és fogságba ejthetnek engem. Elég a nyafogásból, ha így lesz, akkor majd szétütünk közöttük. Itt az egész seregem. Királynő a H4-re. Ez így sakk. Szóval sakk. Na és? Az mégis mit jelent sakk? Azt, hogy a fekete királynő elfoghatja a királyodat.
Ha csak nem fogjuk el mi őt! Gyerünk elkapni! Nem tudjuk elfogni a királynőt. Hát, jól van. Akkor lépj egyet oldalra. Nincs hova lépnem. Se, tökkel ütött karfiol. Behozok még egy bábút, ha? A csudába, csak átlósan léphetek. Csak a H3-ra léphetek. Tanácsos, hogyan elemezné a jelenlegi helyzetet? Dióhéjban őfelsége veszített. Hogy én vesztettem? Én vesztettem! Na is! Remekül szórakoztam! Szárának kell megköszönni. Nagyszerű játék, jó móka, igazán jó. Játszunk még egyet. Majd megmutatom én ezeknek a karfioloknak. Mindenki a helyére! Nagyon ügyes volt. Nagyon-nagyon ügyes. El kell mondanod, hogy csináltad. Játszunk még egyet, és mi lenne, ha hagynál engem nyerni? Igen. És a pénzre is szükség van. Szára csak gúnytűz az iskolából. Nem tanul. Mintha egy másik bolygón élne. Beszélned kellene vele. Próbáltam, de nem hallgat rám. Mintha meg sem hallana. Szigorúbbnak kellene lennem vele. Szimultán sakkjátszmák. Nézd, ő az apám. Ha, nagyon jó játékos. Pont, mint te. Ó, ez jó lehet. Jelentkezzünk. Szára, nagyon jól játszol. Nélküled nem sikerült volna. Mutassuk meg mindenkinek, milyen jók vagyunk. Ó, a király biztosan imádná. És az apád büszke lenne rád. Azok, akik sakkozni fognak velem, menjenek a tornaterembe. Ne feledjétek, a legjobbak játszani fognak a szimultán sakkversenyen Bob Hawke ellen. Gyertek nyomás! Na jó, várj meg! Már. Asztalokat megigazítani. Viktor, jól vagy? Ha fáradtnak érzed magad, nyugodtan hazamehetsz. Jól vagyok. Tudok játszani. Ahogy gondolod. Elmehetsz. Már nem korrepetállak. Uram, azért futottam el tegnap, mert a királynak 5-től. Igen, biztos. Tanulni szeretnék, uram. Sajnos már túl késő. De a királynő várt engem. Milyen királynő? A sakk királynő. Együtt tanulunk sakkozni. Ó, igen, biztosan. Meg sok butaságot összehordani, igaz? Sok szerencsét. Én mindent megtettem. Szervusz, Sarah. Nyugalom! A sakk egy nyugodt, higgadt játék. Szépen, gyerekek! Ellenőrizzétek, hogy a fehér királynő fehéren, a fekete királynő fekete kockán legyen. Hé, a Szára sakktáblája. Törődj a magad Nyugalom! dolgával. Mindenkinek jut sakktábla, ne álljatok ott. Menjetek a játékosok mögé. Na, előbb körbe megyek, és mindenkinél lépek a fehérrel. Utána léphettek a feketével. Én kezdek.
Nézd! Tanár úr, Szara mit keres itt? Igen, a kaki-pisi Szara. De hiszen az... Milyen buta sakkészlet? Igen, tényleg az. Az enyém versenysaktábla. Ha kiderül, hogy nem tudsz játszani, vége. Megértetted? Nincs több hagyományos készlet? Attól tartok, nincs. Jó, ez is megteszi. Hát te meg magadra maradtál? Igen. Ha, játszani fogunk? Ha, ki ellen? A tanár ellen. Mi az a tanár? Már mondtam, nem emlékszel? Ja, igen, minden tudó úr, unalmas ember. Ezúttal nyernünk kell. Nem? Szárának kell nyernie. Segíteni fogunk a fekete katonáknak. Na de! Semmi de! A vereség senkinek sem fáj. Jön a tanár, gyorsan! Már most elveszített egy gyalogot. Én bajt jósolok. Már megbocsáss, de ez pont az én soromban van. Hát higgye a fickó, hogy nyert. Már azt hittem, cserben hagysz. De rég dolog, hogy megvédesz. Támadj tovább, Szára! De most az a katona el tudja fogni a mi katonánkat, igaz? De ha megteszi, én itt vagyok, és lecsapok rá. Remek pozícióban leszek. Hadd csak! Nem biztos. A királynő egyenesen felém tart. Butaság! A tanár a lehető legnagyobb hibát követi el. Alábecsüli az ellenfelét. Udvarhölgy, megtenné, hogy közénk áll. Így egyáltalán nem érzem magamat biztonságban. Oda? Igen, oda. Kemény dió vagy, Mariette. Sakk. Vesztes, döntetlen, nyertes. Így. Levet még egy gyalogot. Így sosem nyerhet. Jobb, ha feladja. Sakmat. Majd legközelebb. Jó. Oké. Tedd vissza a bábukat. Sakk.
Vajon hogy boldogul majd nélkülünk? Megengeded, hogy elkapja majd a logot? Igen, elkaphatod. Ez ügyes volt. Segíts! A királynő el akar kapni! Szára, csak rád akar ijeszteni. Szára, most mi legyen? A D4-re viszem a lovat. Én nem megyek el innen. Jó helyzetem van. Inkább küldj erősítést. Támogass engem, vagy próbálkozz más stratégiával. Remek, Szára. Gyere, támadj meg. Igen. Kergessük még egy kicsit a királynőt? Ez jó ötlet. Hát, ennek a lépésnek nem volt túl sok értelme. Folytassuk, én nagyon élvezem. Vigyél az F4-re, ott jó helyen leszek. Szára még nem veszített? Nem. De fura. Igen. Le tudom venni a királynődet. Nem vettem észre. Léphetek másképp? Nem, sajnos a szabály az szabály. Most veszítettem. A királynő nélkül nincs esély. Akkor nem mehetek a találkozóra. De igen. Csak ha megígéred, hogy jobban fogsz játszani Bob Hoke ellen. Játszhatok! Mások még játszanak. Jó. Úgy örülök. De veszítettél. Csak nem vettem észre a királynőt. Hogy bírod, drágám? Eddig remekül, bár egy picit unalmas itt egyedül, de ki kell bírni, végig kell csinálnia. Lehet, hogy nyerni fog. Nem fog, mert béna. Igenis ügyes. Viktor szerelmes Szárába! Most veszít. A bástyát fogja elvenni tőle. Ó, cselekednünk kell. Készen állok. Adjunk sakkot a királynak. Szára tényleg beszél a bábúkhoz. Nézzétek! Erre kíváncsi vagyok. És mit csinál? Mi lesz? Sakk. Sakk. Döntetlen. De hát veszítettem. Felajánlok neked egy döntetlent. Igen? Oké. Döntetlen. Oké. Oké? Jól játszottál. Mehet? Ne, remélem nem csinálsz ostobaságot. Talán ostobaságnak tűnik, de valójában... Pont úgy, mint én. Ő is veszített. Még nálam is ostobább. Igen, veszített. Veszítettünk! Most nézd meg, veszítettünk! Mihez kezdjek?
Akkor mehetek a C3-ra? Sakk. Én is látom. Ez remek! Bárhová lépek, elkapnak! Ez egy igazi varázslat! Itt elkap a katona. Itt pedig az udvarhölgy. Itt elkap a ló. Itt pedig a másik ló. Veszítettem! Visszavonhatatlanul veszítettem! Na hát! Még ilyet! Ezt most muszáj volt? Mit csinál? Amikor feladod, lefekteted a királyt. De ez nem szükséges. Gratulálok. Nyertél. Te vagy az egyetlen, aki nyert. Nézd, Sarah a győztes. De elvesztette a királynőt, akárcsak én. Figyelem, a következők játszhatnak Bob Hawke ellen. Bert, Angie, Thomas, Viktor, Mariette és Sarah. Tényleg játszhatok én is? Igen. Igen. Játszhatok. Nagyapa! Igen? Nagyapa! Igen, Sarah? Én... Csodás nap, igaz? Anya! Milyen volt a suliban? Tetszett? Ennek örülök. Juhéj! Játszhatok. Leveszem az E6-ot, és még előnyben vagyok. Te megtámadsz itt, de a védelmem az még mindig erős. Ó, ezt nem láttam. A West End-i sakkverseny utolsó mérkőzése is Bob Hawke győzelmével zárult. Nos, Hawke úr, kérem, fogadja a gratulációmat. Mi a terve a közeljövőben? Holnap, jó néhány év után hazamegyek a családomhoz. A feleségéhez és a gyerekéhez? Nem vagyok nős. Nincs gyerekem. Miután a világ legcsodálatosabb nője elhagyott, feladtam a keresést. A szerelemben nincs szerencséje, de a sakkban annál inkább. Mielőtt visszamenne Dél-Afrikába, Bob Hawke egy szimultán sakkjátszmán fog részt venni. Az érdeklődőknek elmondanám, hogy még lehet jelentkezni. Sarah, mi a baj? Nem megy. Mi nem megy? Nem sakkozhatok holnap. Na de miért nem? Nem akarod megmutatni az apádnak, hogy milyen ügyesen tudsz sakkozni? De én... Igen? Félek. Talán jobb is, ha nem játszik egy ilyen híres és kiváló sakkozó ellen. Ne hitesse el vele, jobb, ha nem hiszi el, hogy mindenki olyan ostobán játszik, mint az a tanár. Ne bátortalanítsa előtt. Ugyan, felség, én csak realista vagyok. Mi lehet szebb annál, hogy az apja ellen játszik? Az, ha legyőzi őt. Gyere csak! Figyelj! Nézd csak, nem kell játszanod ellene, ha nem akarsz. Rendben? Sarah, jössz már? Hol van Sarah? Bob Hawke. Az anyád mesélt róla.
Már emlékszem. Hol van Sarah? Gondolom vele találkozik. Miért nem engeded? Mert nem szabad. Biztos ezt akarod? Alig aludtál. Elviszlek titeket odáig. Ne! Jó, de akkor mindenképpen menjetek busszal. Sarah, küld őt haza, ha rosszul lenne. Fogd. Oké. Sziasztok! Viszlát! Miért nem találkozhatnak? Nem jelenhetek meg csak úgy, hogy... Hello, ő itt Sarah. Gondoltam, jó, ha tudsz róla. Mellesleg gratulálok a győzelemhez. Vagyis... Hát persze. Elhagytam, amikor megtudtam, hogy állapotos vagyok. Azt hittem, ő hagyott el téged. Apa, értsd meg, a sakk volt az élete. Nem akartam megnehezíteni az életét egy gyerekkel. Én Sarát választottam, nem őt. Menjenek tovább egyenesen. A sakkversenyre jöttetek? Mi a nevetek? Viktor Áslok. Sarah Dává. Szülőkkel jöttetek? Á, végre! Megérkeztek a diákjaim. Gyertek, gyerekek, menjünk. Látjátok? Ott van a helyetek. Itt csak a versenytáblát használhatod. De én mindenképpen ezt akarom. Nem használhatja mindenki a sajátját, de megkérdezzük a hölgyet. Hölgyem, mindenkinek a hivatalos versenytáblát kell használnia? Na hát, ez igazán gyönyörű. De sajnos nem használhatod. Tudod, Sarah, csak összezavarná Bob Hawkét. Menni fog. Megjött. Mindent bele. Szia, Sarah! Ülj le gyorsan, kislányom. És ne feledd, amit mondtam, tudod? Elnézést kérek, uraim. Kérem, foglalja el mindenki a helyét. Köszöntök mindenkit a 6. West End-i sakkverseny utolsó napján, mely ismét nagy sikernek örvendett. A hagyomány szerint fiatal és idős egyaránt összemérheti tudását a verseny győztesével, aki idén nem más, mint a híres nagymester Bob Hawke. Nagy megtiszteltetés, hogy itt van, hiszen ez azt jelenti, hogy egy nappal később utazhat vissza Dél-Afrikába. Ha mindenki elfoglalta a helyét, kezdődjék a szimultán sakkverseny. Sok sikert. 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 Sarah! Sarah! A mosdót keresed? Arra egyenesen.
Hová tűnt? Kiment a mosdóba. A te korodban játszottam az első versenyemet. Nagyon féltem. Mondok valamit. Tovább megyek. Mire visszajövök, lépni fogsz. Jó? Gyalog E7-ről E5-re jó lépés. Igen. Miért nem lépsz ezzel ide, ha? Tudod, most nem segíthetek neked. Ez az. Tovább. Ne félj, a lóval a D4-re lépek. Köszönöm a játékot. Nagyon jó. Sakmat. Vagyis veszítettél? Nyertél? Akkor fogjatok kezet. Sakkot adhatunk neki. Sakk. Jó lépés. Valaha én is beszéltem a bábuimhoz. De vigyázz, felfeded magad az ellenfeled előtt. Tudni fogja a következő lépésedet. Ne félj, én nem hallgatózom. Csak így tovább. Minden rendben? Jól vagy?
Viktor! Viktor! Jól vagyok. Haza kell menned. De neked maradnod kell. Hívjak orvost? Haza akarok menni. Viszlát, uram, hazamegyek. Ez fantasztikus játék volt. Nem figyeltem. Veszítettem. Én is. Hová tűnt Sarah és Viktor? Elmentek, biztos veszítettek. Igen? Akkor mi is mehetünk, igaz? Nem, még maradni akarok. Akkor ezt elvihetem? Ne. Szeretném megnézni. Nagyon érdekesen játszott. Ügyes volt a gyerek. Ha folytatta volna, leveszi az egyik gyalogomat. Nagyon ügyesen játszott. Ki ő? A tanára vagyok. Mi történt? Talán megijesztettem? Hát... Nyerhetett volna. Hány éves? 8. Mindig ilyen jó volt. Igen, nagyszerű tehetség. Sokat kéne foglalkozni vele. Mucáráról beszél. Mondhatni, a szárnyaim alá vettem. Gyakran előfordul az ilyesmi azoknál, akiknek hirtelen leesik a vérnyomása. Megszédült, írtam fel egy kis paracetamolt. A fejfájása addig tart, amíg nem szedi a gyógyszereit. Köszönöm, doktor úr. Felkelhet, ha úgy érzi. Holnap újra meglátogatom, rendben? Szia! Nyerésre álltál. Nagyon rám ijesztettél. Szándékosan csináltam. Gazfickó! A sakkészletem! Rendkívül szokatlan. Nagyon tehetséges kislány. Bob Hawke a titokzatos Sarada Várra gondolt, aki eddig ismeretlen okokból hirtelen győztes játszmáról távozott. Itt hagyta a sakkészletét. Mindenáron ezzel akart játszani. Megnézhetem? Uram, a taxia már úton van. A repülőgépe 1,5 óra múlva indul. Megvan a kislány címe? Igen. Én tudom, hol lakik. Van még időnk? Hát itt vagy. Hova tűntél el olyan gyorsan? Nem látta a sakkészletemet? De igen, Hawke úr felajánlotta, hogy hazaviszi neked. A házunkba? Igen. Tessék. Ott felejtetted. Nagy kár, hogy nem tudtuk befejezni a játszmát. De te voltál a legjobb. Egy igazi harcos. A szüleid büszkék lehetnek rá. Csak így tovább. Remélem, jövőre újra játszhatunk. Rendben. Tetszik a karkötőm? Nekem is. Egyszer elveszítettem, nem tudtam játszani. Szerencse, hogy meglett. Másképp nem volnék itt. Szia, Sarah. Viszlát! Nos, nem sok időnk maradt, épp hogy odaérünk. A vámvizsgálatot elkerülhetjük. Állj!
mondtam el senkinek. Sajnálom, Sarah. Hallgatnom kellett volna rád. Na hát, ez meg mi? Gyere. Itt lakik? Mondja, ön tudta, hogy egy nagyon tehetséges lány? Persze, nem minden nap lát az ember egy ilyen tehetséges lányt sakkozni. Sarah, hallottam a tévében, hogy sakkozó csodagyerek vagy. Őt vedd! Sarah, mondd csak, tudtad, hogy nyerni fogsz? Miért mentél el? A legjobb barátnője vagyok. Osztálytársak vagytok? Igen. Tudtad, hogy ilyen jól sakkozik? Hát persze. Nagyon el akart jönni. Megvan a készlet? Igen, meg lett. A verseny alatt végig a királynőhöz beszélt. Menjünk oda. Jó. Sarah, gyere! Az apád látni akar minket. Te szeretnéd? Na és te? Igen. Magyar hangok. Kis Erika, Pekár Adrien, Götz Anna, Háda János, Kassai Károly, Boldog Gábor, Úri István, Kertész Péter, Madai Gábor, Herman Lilla. Magyar szöveg Karikás Noémi. Rendezőasszisztens Dohi Erika és Popa Kinga. Gyártásvezető Bárány Judit. Szinkronrendező Talpas Iván. A szinkron a Filmcafé megbízásából a BTI stúdióban készült.